Le ilyen zöld, mert ha hagyom rajta sokáig, akkor átfúrja ez a fúrólégy a paradicsomot. Na mostan akkor egy kicsit elmegyek ide a paradicsomhoz. Hát ahogy itt látszódik, még mostan így kezd éregetni nagyjából. Tehát ott látszódik, hogy érik befele, és akkor így szépen, amikor zöld, akkor leszedem végső sorba. Például ezt is. És akkor ezt beleteszem a konyhaszekrénynek a fiókjába, vagy akár ahol száraz hely van, de viszont ő tud megerősödni. A lényegében ennyi. Akkor visszajövök ide a paradicsomhoz. Meg ilyen kezdenek itt is erősödni. Ez már most szeptember hónap. Úgyhogy ennyi. Köszöntelek, legyen szép napod. Hát, mondtam az előző részben, ha minden igaz, hogy most már tényleg benne vagyunk a szeptemberbe, már túlabb is mentünk, tehát megkezdődött az iskola, meg minden, úgyhogy még mutatok egy kis rövid részletet ebből az én tesztkertemből, és én szerintem ez lesz hát vagy az utolsó előtti rész, vagy az utolsó rész, nem tudom, tehát még esetleg majd, ahogy gondolom, lesz olyan, hogy tehát ez a téli kert felkészítés végső sorba, és akkor nem tudom, tehát hogy avval szerintem én befejezem, mert az is lehet, hogy már túl hosszúra csináltam ezt a kis tesztkertet, de hát körülbelül ez így zajlott, ez a tesztkert, amit mutattam a videókban nagyjából, és akkor hát lényegében ennek ez a lényege, és hogy akarom mondani, hogy sok kérdéssel lehet sok mindenkinek, hogy na most, hogy ebben, hogy ez most hogy, vagy mint. Hát én szerintem, hát aki teheti, az nézze végig ezt a videósorozatot, és akkor az úgy körülbelül meglátja, hogy na, hogy én ezzel mit akartam ezzel a videóval. Lényegében, hogy akarom mondani, én ezzel a videóval lényegében azt akartam, hogy egy egyszerű termeléssel is lehet egy nagyon picit termelni, tehát nem ilyen iparba gondolkozva, vagy akármit, vagy nem nagy termelésbe, csak egy ilyen nagyon piciben, mint ahogy ez a tesztkert is. Hát remélem, hogy így szerintem mindenki érti nagyjából, hogy mit akarok én mondani. És hát, hogy érdemese volt ezt a kis kertet így megcsinálni, tehát úgy mondom, hogy tehát amit megtermelt a kert, hát úgy mondom, hogy így én nekem érdemes volt, de szerintem így egy ilyen kisebb családnak, vagy valami, tehát egy szűkebb családi körnek szerintem bőven meg tudja termelni azt a kis uborkát, vagy akármicsodát, tehát úgy mondom, hogy ez egy olyan föld, azért is csináltam ezt a kertet, hogy eleve, tehát hogy homokos terület, és nagyon szegény tápanyagba, és a csapadékot meg nagyon gyorsan elereszti, tehát itten nagyon nem tud megnőni így a növény, meg ilyesmi, de viszont
itten, ahogy lehetett látni a videókban, tehát hogy itt is azért meg tudja adni azt a minimális anyagot. Oké, kilódni kell vele, meg csinálni kell a dolgokat, de viszont, hogy akarom mondani, tehát minimálisan azért tud termést adni. És hát, tehát igen, úgy mondom, hogy én meg vagyok vele elégedve. Tehát így, ahogy leszettem az uborkákat is, meg ahogy a paradicsomot is le tudtam szedni, meg ahogy már most karalábét, zöldséget, meg azt egy-két kis répát, meg ami volt retek, tehát így szépen, meg hát a kukorica is volt főzés belőle, a babbú is volt főzés, tehát így szépen meg volt mi ez már, a kapor is nőtt hozzá, tehát úgy végső sorban minden meg volt, csak hát itten egy volt a probléma nekem legnagyobban, mint általában mindenkinek most erre mifelénk, hogy nagyon nagy volt a szárazság, tehát úgy mondom, hogy gondoltam, hogy nem lesz olyan jó termés, vagy valami, csak arra nem gondoltam, hogy ez a nagy szárazság, ez így hirtelen tényleg ilyen nagyon nagy száraz idő lesz, úgyhogy ez a szárazság, ez itten nagyon jót tett a tesztnek, de viszont a növényeknek annak nem. Tehát úgy mondom, hogy ebbe a szezonban, így ebbe a nyári szezonban, amíg a növények fejlődtek, ez szó szerint mondom, egy deka eső nem esett. Így próbálkozott az eső, hogy esni, volt felhő is, de viszont az eső az nem esett. Úgyhogy röviden ennyit erről a kis tesztkertű, úgyhogy köszönöm szépen a figyelmet, legyen szép napod, ha tetszett a videó, akkor iratkozzál fel, kommentelj, és akkor szólj hozzá, meg egy lájkot, hogyha teheted, akkor azt adhatod. Úgyhogy ennyi, és köszönöm szépen a figyelmet, és akkor mutatom a kertet, hogy körülbelül, hogy most hogy néz ki. Na jó, egy kis rövid részlet itt a kertből. Hát most, ahogy mondtam, hogy szeptemberben vagyunk most már, és szépen nő kifele itt a kertbe a paradicsom. Ezt mindjárt mondom, sokan kérdezhetik, hogy miért nem mutatok piros paradicsomot, de majd most itt egy tálba szedtem le, amit beérreltem, tehát én így szedem le zölden. Nem akarok közel menni, mert hogy a gépbe, hogy a fényképezőbe, hogy bele ne menjen a víz, mert ez nem akciókamera. Szóval az a lényeg benne az egészben, hogy így zölden szedem le, tehát fél éretbe szedem le, úgy, mint a banán szokták. Mert ha várok sokáig itten, akkor ezek a fúró legyek átfúrják a paradicsomot, és ilyen kukacos lesz. Tehát akkor már nem jó. És akkor mindig úgy szoktam, hogy szépen így leszedem, hogy akarom mondani, tehát, hogy amikor nincs átfúrva, meg ilyen fél érett állapotban, és beviszem, és akkor a konyhaszekrénynek a tetején szépen bepirosodik ez a paradicsom lényegében. Tehát én ezt most így csinálom. Oké. Jó van. Akkor így egy kicsit átmegyek ide a karalábéhoz. Ez egy ilyen kis helyzetjelentés végső sorba. Tehát szépen nőnek. Már most egy kicsit azért kezd az eső esni, hébe-hóba. Most már nincs az a nagy szárazság, de most már a szárazság annyira kinyírta ezeket a növényeket, hogy tehát nagyon sok érte őket, és hát csoda, hogy összeszedték magukat. Hát ottan próbálom ezt a porcsimfüvet most már meghagyni, hogy nőjenek, és akkor majd beleásom a kertbe, hogy legyen tápanyaga a földnek. Tehát ott mondom ezeket a porcsimfüveket mondom, és akkor nem tudom, hogy visszazommoljak egy kicsit ebből a szerkentyűvel, igen, és akkor visszahozom a zombt, mert akkor így szerintem több minden látszódik benne. Oké, visszahoztam, nem tudom mennyire zúg majd a hang, szóval ott az a porcsimfű, akkor említem visszafordulok ide a karalábéhoz. Nem akarom annyira rázni a kamerát, mert akkor a cica az mindig kertészkedik. Ő szétszette a paradicsomot meg az uborka ültetvényt kis karmába, vagy a karmaiba. Hát igen, itten tudom megmutatni, hogy nem akarom annyira összepiszkolni a kezemmel, utána a kamerát piszkolom össze. Szóval
ilyen ez a fúró legyes dolog, amit mondok. Tehát ezeket így el szoktam dobni, mert ennek már akkor kocos a belseje, azért szoktam úgy leszedni, hogy ez a fúró légy még ne legyen, tehát hogy nem arja meg. Nem tudom, honnan jönnek, de rengeteg van. Így, ott látszódik. Már így azért már mostan kezdenek elkopni a növények végső sorba. Mondjuk jó van, még azért ott kezd kifele virágozni. De most meg már az, hogy megyünk kifele az időből, tehát az időből, igen. Szóval abból megyünk kifele, és akkor hát, hogy mennyire fog ez megpirosodni, vagy valami, tehát már nem fog majd annyi napfény lenni már meg. Eddig túl sok nap volt, meg meleg, most meg majd napfény nem lesz szerintem hozzá. De hát mindegy, amikor beviszem ide a konyha kredencre, meg az ilyesmire, akkor ezek ilyen szépen megpirosodnak. Meg ízre is jó, tehát korrekt végső sorban. És akkor ott a tetején még nőnek, itten meg látszódik, hogy szép magasra, tehát a karón ez volt a cél, tehát ez a magasság, és már most jóval túlabb van rajta. Meg már mostan azt akarom mondani, hogy ahhoz képest egész sok paradicsomot leszettem róla. Akkor visszatérve ide az uborkához, hát ők már szerintem már most már így a végét rugdossák. Egyes, hogy lehet, hogy a töviket így a cica az megkarmolázta sok helyen, azt akkor ottan kiszáradt, például itt is. De hát még úgy egy-kettő azért erőködik, de szerintem már ebből túl sok jó dolog nem származik az uborka terén. Tehát itt is látszódik, hogy ő is próbálkozik kifele, de úgy mondom, hogy ebben a nagy melegben az uborka meg a paradicsom az bőven adott termést, tehát az jó volt szerintem. Tehát itten ő próbálkozik megint kinőni, tehát folyamatosan szedem őket, tehát ahogy mondtam is, hogy egy olyan 10 centit megnőnek, akkor leszedem. Tehát ilyen szüretélést azt nem mutatok már most már benne a videókban, mert elejében mutattam egy párat, úgyhogy szerintem az abból kilátszódik, hogy milyen egy szüret itten ebből, és akkor itt is látszódik, hogy szépen ő is kinő, tehát itt látszódik. Tehát röviden ennyit, hát akkor arra még visszatérve ide, megpróbálok így átjönni gyorsan, mert mindjárt lejár a kamerának mindig ezt mondom ezzel a kamerával, tehát hogy nem tudom, hogy mi áll le, de hát az akkumulátor is mondjuk lejárat végső sorban, meg tehát a tárhely. Oké, akkor itten a dinnye, ez az egy dinnyém van, ez itten szépen kezd kifele nőni. Tehát itt elsőnek, amikor néztem a neten, úgy írta ki, hogy valami mérgező dinnye, vagy valami, nem tudom, hogy ez mérgező dinnye lesz-e. Majd ha megnő, akkor megnézem ezzel a Google Lenssel, vagy valami ilyesmi neve van ez hogy meg lehet vele a növényeket, ilyesmit nézni. Na oké, szóval ilyen a kis dinnye, az már szépen nő, nem tudom, hogy beérik-e. A kukorica az, ahogy mondtam, kiszáradt, tehát avval nem foglalkozok különösebben. Itt a átültetett korelábé látszódik, és akkor itten a zöldségek azok szépen megbokrosodtak, tehát újraélettek ez a nagy szárazság után. Hát a kukoricával meg azt csináltam végső sorban, itt röviden elmondva, hogy erről 2 főzet kukorica tudott kijönni róla, 2 főzettel tudtam leszedni, és hát lényegében nem tudott megcsövezni, mert ilyen pici csövek lettek, ilyen pici lett a cső, és hát úgy akarom mondani, hogy így a szemek azok ilyenek lettek, tehát ilyen nagyon pici kis csövek lettek, de viszont annyit adott, hogy 2 főzés lett itt ezen, és még lett vető magnak való. Tehát ennyi lett a kert, a baba már elszáradt, tehát azt nem is mutogatom már, mert azt kezdtem felszedni végső sorba, és akkor hát itt még ezek a lényegek itten. És akkor szerintem én majd lehet, hogy ez a videó részlet lesz majd itt ez szerintem az a befejező rész, meg még esetleg majd egy ilyen téli, amikor az ásás meg az ilyesmi lesz, tehát esetleg még majd ezt fogom levideózni, azt akkor szerintem ez vagy a másik rész, tehát ez lesz vagy az utolsó előtti videó rész, vagy az utolsó rész. Na mindegy, addig is
Köszönöm szépen a figyelmet, aki megnézte ezt a videósorozatot. Annak is köszönöm, aki csak egy részt nézett meg belőle. Tehát teljesen mindegy, hogy ki mennyit nézett meg belőle, azt mindet köszönöm. És akkor aki innet nézze a videót, az nézze meg a többi videót. Ha tetszett a videó, akkor iratkozzál fel a csatornámra, kommenteljé, szólj hozzá, és ilyesmi. Tehát köszönöm szépen a figyelmet.